Sziasztok! Ez itt a TikTok farsangi smink. Én most egy cicán fogom magamat kifesteni. Ehhez kell fekete szemceruza, púder, fekete szemfesték és szájfény. Kezdem az orral. Rakok pár pöttyöt, kettő oldalra 3-3 bajuszt, így. Sivet a szemfesték, általában macskáknál én a barnát szoktam használni, meg a világosabb színeket, nem feltétlenül a legsötétebbet. De ez attól függ, hogy ki milyen macska szeretne lenni. Úgy értem, hogy fehér foltos, vagy sima fekete, vagy sima fehér. Így. Jöhet a púder. Így. És jöhet a szájfény. Így. Plusz. Még egy fehér macskafül. Jó lett, igaz? Én Kriszti vagyok, és ez volt a TikTok farsangi smink. Menjetek a www.tiktok.5mp.eu-ra. Sziasztok!